De megint egy unalmas nap. Nem történik semmi. Kollega, elalszunk. És csak. Belement. 72, állítsuk meg. Állítsuk meg. Úristen, ki volt ez az állat? Menjünk utána, én vezetek! A ráfállja ki a szemedet, hogy vitte, köcsög! Erősítés kérünk általános útra, köszönöm, álmokfutót követünk, egy majmot követünk, küldjetek erősítést, drága testvéreim! Küldjetek erősítést, jó, köszönöm, szia! Egyes járőre 7-esen, megy a segítség. Te vajon folyjon ki a szemed, állj meg! Rád kidom a testvéreimet, állj meg, utánad megyek, te, geci! Vigyázz, kanyar! Na látod, így járta. Aki Szergélyel újat hoz, annak könnyed filma.